no llego a ti. En la inmensidad del alma sueña un corazón y me acabo sin Halló! Donya Ernestina, hogy van? Mi újság? Igen, már mind itt vagyunk. Anna Leticia még nem hívta? Sajnálom. Csukd be a szádat, Daniel, mert még belerepül egy szúnyog. Jaj, ne kérj tőle lehetetlen. Nem látod, hogy Anna Leticia jön a mólón? Hát olyan gyönyörű. Igen, még szép. Megmondom neki, ön pedig ne aggódjon. Igen, persze. Viszontlátásra, minden jót. y todo lo que tanto pretendía decir lentamente va volviendo la respiración justo al verte partir. Miért nem ugatsz Danielito? Mindjárt jön a gazdi, hogy feltegye a pórászt. Jaj, unoka, tesó, miért kell lovat adnod alá? Hát tessék. Parancsolj. Te milyen figyelmes vagy, Daniel. Inkább hoz nekem egy viszkit. Tudod, mennyire szeretem.